Szomszéd várak csatáját hozta az MB2-es férfi kézilabda bajnokság 16. fordulója, hiszen Szolnok érkezett a Székácshoz. Külön pikantériát adott a mérkőzésnek, hogy a vendégcsapatban több egykor török-szentmiklósi színekben játszó játékos is pályára lépett, sőt az edzőjük is volt egykor TKL játékos, igaz Takács Péter és Szloska Krisztián pedig a szolnokiakat erősítette korábban. A kezdeti tapogatózás után hamar döntésre vitte a meccs sorsát a Székács, 6-5 után Holló Takács és Szöllősi góljaival 10-5 lett a 13. percre. Ember hátrányban is jól ment, Budai is gólokkal vette ki a részét a küzdelemből, így a félidő hajrájának 7 gólos előnnyel 18-11-nél vágtak neki a székácsosok. A félidőre a különbséget megfejelték még egy góllal, így 21-13-nál volt térfélcsere. A második játékrészben is maradt a gólerős hazai játék, a 35. percben már 10 volt közte, 25-15 ekkor. Némileg kozmetikázni tudta ugyan a vendégcsapat a hátrányát, de 7 gólnál közelebb nem jutottak. A hajrát ismét 10 gólos vezetésnél indították Zsigmondék, 37-27 volt az 56. percben. A legvége a vendégeknek sikerült ugyan jobban, de ez egy cseppet sem von le a Székács érdemeiből. Török-Szentmiklósi Székács KLG Pro, Szolnoki KCS-e 39-31. Újabb lépést tett a bajnoki cím felé a Szoska csapat. Egész bőkeretből dolgozhattál, hiszen az elmúlt héthez képest kettővel több mezőncsere volt, aki a rendelkezésedre állt. Így van, én ennek most teljesen örültem, hát ugye a múlt hetünk azért az egy kicsit húzósabb volt, de most se vagyunk sokan egyébként, de azt gondolom, hogy azért most tudtuk pihentetni egy-két játékost, és ezért is sikerült ez a mérkőzés úgy, ahogy sikerült. Az első negyed óra végére azt gondolom, hogy nagyjából körvonalazódtak az erőviszonyok, és el is dőlt a mérkőzés, akkor már 5-tel vezettetek. Így van, én úgy emlékszem, 9-5-10-5 valami ilyesmi eredmény volt. Hát ugye mérkőzés előtt azt beszéltük a srácokkal, hogy ne kerüljünk abba a helyzetbe, mint ami múlt héten volt Berettyóújfalun, hogy nagyon sok technikai hibával életbe tartjuk úgymond az ellenfélnek a játékát. Hát most nem volt ilyen, én azt gondolom, aki látta ezt a mérkőzést, de tényleg az első perctől kezdve én azt gondolom, hogy nagyon normálisan, nagyon komolyan álltunk hozzá, és minimális technikai hibával, most pontosan nem tudom, 8 vagy 9 gól volt már fél időben, tehát azért el tudtuk dönteni az első fél időben a mérkőzést. És a második fél időben sem csúszott ki a kezünkből, ugye, mint a múlt héten? Hát múlt héten ugye az első 10-12 percünk volt értékelhető Berettyóújfaluban a második fél időben, az utolsó 10 percünk nem volt értékelhető. Én azt gondolom, hogy jó szellembe mentünk most, tehát azzal, hogy az első fél időben megraktuk azt a 8-9 gólt közé, második fél időben talán volt már 10 gól is, és végig tudtuk tartani ezt a játékot, mind védekezésbe, mind támadásba, tehát tudtunk lépni arra, hogyha zavarót játszik a Erdélyi Laci barátomnak a csapata, vagy hatosfalra visszaállt ugye a második fél időben, utána kijöttek emberfogásra, tehát azért mindenre tudtunk lépni, és én azt gondolom, hogy egy jó mérkőzést tudtunk játszani, sportszerű mérkőzést, úgyhogy én örülök annak, hogy tudtunk nyerni. Hajszál hiány, 40 gólt szereztünk ezen a meccsen. Hát ez engem nagyon nem szokott érdekelni, engem mindig a kapott gólok érdekelnek, ma egy kicsivel azért többet kaptunk, de hát addig, ameddig ugye ennyit tudunk lőni, addig nincsen semmiféle gond probléma, hát készülünk a következő mérkőzésre, és hát ugye megyünk tovább. És akárhogy is nézzük, egy újabb lépést tettünk az újabb bajnoki cím felé. Én a héten is elmondtam a Berettyó meccs utáni értékelésnél, hogy igen, van rá esély, de ez az kell, hogy jövő héten ugye a Kunszentmárton le tudjuk győzni, utána megyünk ugye egy hét szünet után mezőtúrra, és utána azért vannak még mérkőzéseink, tehát azért arra oda kéne figyelnünk. Hogyha ilyen felfogásban fogunk játszani, mint a mai nap folyamán, én azt gondolom, hogy
hogy nagyon nagy sanszunk lesz arra, hogy legalább a dobogó első vagy a második helyét megszerezzük. A 16. forduló további eredményei: Kunszentmáton Berettyóújfalu 26-29, Köröstarcsa Makó 24-30, Mezőtúl Szeged 23 34-29, Újkígyós Békés 23-30-25 és Kondoros Hajdúszoboszló 33-25. A tabella élén érdemi változás nem történt, a lista tetején őrzi 5 pontos előnyét a Székács, második Mezőtúr, harmadik pedig Makó.